can start Okay. with the presentation. Thank you. Thank you. Okay. Okay, so welcome everyone to join us with SolaX CNI ESS solution training. And my name is Quentin and I work as technical support on SolaX European area. And today I will give you the training about our products in the morning, and in the afternoon we will see some more details of the real machine. Köszöntünk mindenkit a SolaX-nak az ipari energiatárolós képzésén. Ő Quentin, aki szerviztechnikusként dolgozik Európában, és mint korábban is hallottátok, délelőtt átbeszéljük a termékeket, és az ebéd után pedig megnézzük majd magát a műtyürkét a raktárban. Okay, so let's start. So the first part is about our company's introduction, just to give some brief information about us. Néhány rövid mondatban ugye a cégnek a bemutatása. Yeah, so SolaX was established in 2012, and up to now we have over 3,000 employees all over the world. 2012-ben alakult a SolaX, és több mint 3000 alkalmazottja van jelenleg globálisan. So basically we make inverters, batteries and ESS system like heat pumps, EV chargers, these machines or devices all by our own. Invertereket, akkumulátorokat, energiatároló rendszereket, hőszivattyúkat, autótöltőket gyárt saját maga a cég. And here are some awards that we have won. So we were awarded as the global top 3 solar energy storage solution providers. Néhány díj, amiket elnyert a cég, például globálisan a harmadik napelemes energiatároló gyártója. And like the Bloomberg Tier 1 energy storage manufacturer. Vagy például a Tier 1-es Bloomberg-es gyártó díjat is megkaptuk. And here is our business scope. So we have our sub-companies in these areas all over the world, like in UK, in Netherlands, in Germany, and we have also warehouses all around the world. Hát ezekben az országokban van leányvállalata a cégnek, mint a Németország, Hollandia, Anglia, a többi is, illetve a narancsárgával pedig a raktárak vannak jelölve, a nagyobb bacskák. We have our headquarters in Hangzhou, China. A központ az pedig Kínában van, Hangzhouban. Yeah. Okay. Next, about overview of the CNI ESS industry. Egy kis áttekintés az ipari energiatárolós üzletágról. So firstly, there's a program in Hungary which is named the ZEDEK anyós program. Tehát a magyarországi JEDLIK anyós program, amit már többen ismertek. Yeah, so for this program, the total government budget is around 50 billion forints, and of which half of them will be allocated to the micro, small and medium sizes enterprises. Az 50 milliárdos keretből 25 milliárd az a mikro, közepes, kicsi közepes cégeknek van allokálva. By estimation, there will be around 2,500 to 2,600 applications will be successfully approved according to the issuer. Tehát 2500-2600 projekt fog ebből valószínűleg megvalósulni. The aid will be allocated like 30% for the large enterprises and 40% for the medium-sized enterprise and 50% which is for the smaller ones. A támogatás mérték az 30% a nagyobb cégek esetében, 40% a közepeseknél és 50% a mikro és kisvállalkozásoknál. So the tenders will be interesting for the
projects starts from 30 million forints for the business to start, but in case of some large enterprises, they may be they may favor more about the projects more than 300 to 500 million forints. Az egyes projekteknek a költségei, vagy az összeg az kb. Ez a 30 millió és a 300 meg 500 millió környékén is mozoghat. The energy storage investment will be serve a lot of purposes, like they can do peak shaving, or to do the consumption profile optimization, or to enhance their energy independence. Ugye a különböző projekteknek nyilván sokféle célja lesz majd, mint a peak shavingnek a használata, a fogyasztási profilnak az optimalizálása, vagy pedig az energiafüggetlenségnek a növelése. And to work for this kind of program, so we SolaX can provide the all-in-one solutions. Tehát ezekhez az igényekhez a SolaX ilyen minden egyben megoldásokat nyújt. So mainly there will be two series per products, the AELIO series and the Trina series. Tehát főleg két terméksorozatról beszélünk, az AELIO-ról és a Trenéről. Yeah, so like the AELIO air cooling cabinets, which is 50 kilowatt, 6 kilowatt, from 100 kilowatt hours to 400 kilowatt hours, which is already listed on the grid. Tehát az egyik az ugye az AELIO sorozat, aminél 50 és 60 kW-os inverterekkel érhető el, 100-tól 400 kWh teljesítményig, aminek már van hálózati engedélye. We have the air cooling Trina cabinets, which is already also listed, but for the liquid cooling cabinet, which is still under process, and we also will have the 1 megawatt hour Trina cabinets, which will be available by the end of 2025. Ugye a másik sorozat az pedig ugye a Trené sorozat, ami létezik léghűtéses és folyadékhűtéses verzióban is. Ebből a pillanatban most a léghűtéses az, aminek van hálózati engedély, a folyadékhűtésesnek az engedély az folyamatban van, illetve a fejlesztés alatt van az 1 mega kapacitású termék is, az még az év második felében várható, vagy a vége fele inkább. We also provide the split solutions, which is more cost effective, and we can provide the Ultra series hybrid inverter from 15 to 30 kilowatt, and also the AELIO inverter from 50 to 60. Megoldható egy olyan verzió, amit ilyen split verziónak hívnak, aminek a lényege a költségcsökkentés. Ezt össze lehet rakni ultrainverterrel, ami ugye 15-től 30 kW-ig létezik, vagy pedig az AELIO inverterrel, ami ugye az már korábban említett 50-60-as verzióval tud működni. So today our main focus will be on the all-in-one cabinet solution, and especially we will focus on the AELIO series. Ma a minden egyben megoldásokon lesz a fókusz, leginkább az AELIO sorozaton. So for AELIO cabinets, we have two cabinet sizes, the 100 kWh and the 200 kWh. Tehát az AELIO-nak két verziója van az akkumulátorok tekintetében, a 100 kWh-s meg a 200 kWh-s verzió. And for the AELIO we have a hybrid inverter which is installed on the right side, and for the hybrid inverter we have 50 and 60 kilowatt two sizes. Az oldalára felhelyezhető inverter, az pedig ugye az 50 és a 60 kW-os verzióban érhető el. Okay, so this will provide a flexibility for the projects when you want to decide which combination will be the best for the project. Itt ami egy jó tulajdonság az az, hogy jól lehet majd variálni a különböző eszközöket, hogy passzoljon az adott projektnek az igényeihez.
So we can, for example, we can combine the 100 kilowatt hour cabinet with the 50 kilowatt inverter or 60, and to build a 100 kilowatt hour cabinet. Or we can go with the 200 cabinet, go through the inverter and to build a 200 kilowatt hour cabinet. Tehát vagy ugye a 100 kWh-órás, vagy a 200 kWh-órás akkumulátorral is össze lehet rakni így a csomagot az 50 kW-os inverterrel. And for the inverters, we also provide the 49.9 kilowatt and 61 kilowatt to special models, and these models are for some specific countries to work with the local regulations. Az inverterből elérhető a 49,9 kW-os és a 61 kW-os verzió is, ami ugye a speciális hálózati igényeknek felel meg. We also provide a separate installation for the cabinet solution, so which is combined by the AELIO inverter plus the HR140 batteries. So this battery pack is exactly the same as what it is inside of the cabinet. Van ez a split verzió is, amit korábban említettünk, ugye a költségcsökkentős verzió, amikor ugyanúgy az AELIO invertert használjuk ezzel a HR140-es akkupakkal, ami egyébként ugyanaz, mint ami magában a szekrényben van. So the batteries will be installed in a rack and splitly installed with the hybrid inverter, as you can see from the picture. And by applying the split solution, because the battery pack does not have a very good waterproof rating, so this kind of solution can only be installed inside a room. Ilyenkor ugye a képen látható rack szekrény jellegű felépítményként lehet összeépíteni, és ilyenkor ugye beltéren telepíthető csak ez a verzió a IP védelem miatt. And because there's no air conditioner as what it is inside of the cabinet, so the customer need to prepare the air conditioning for this installation by themselves. És akkor ugye ilyenkor nincs jelen a léghűtés, amit egy magas szekrény lát el, amit fogtok látni. Tehát ilyenkor az ügyfélnek kell hűtenie valamivel az adott helyiséget. And for this kind of installation, because there's no EMS device installed, so they can choose the Wi-Fi module as what you do in the residential installations to connect to the cloud. Ugye ebben a verzióban ugye nem kerül beépítésre az EMS rendszer, ami ugye megint a szekrényben van, ilyenkor a szokásos packet wifi-vel lehet megoldani a dolgot. So we can build different storage systems from 2 hours, 4 hours, 6 hours, and 8 hours. So each of the AELIO inverter, it will have 2 battery ports, and each battery port can connect with one battery cabinet. So in maximum, you will have one inverter connecting with 2 of the 200 kilowatt hours cabinet to give 8 hours capacity storage system. Tehát, hogy mivel minden inverter 2 darab aksi kupacot tud kezelni, és akkor ugye így a kapacitás alapján egy 50-es inverterre 2 darab 200-as aksi tudsz maximum rakni, és akkor így tud összejönni a 8 órányi idő, vagy pedig ugye a 6-4-2, hogyha kevesebbeket pakolsz rá. And this is a overview of the cabinets with which you open the door and what you will see inside. So this is a 200 kilowatt hour cabinet, and there are 14 battery packs inside. Ez egy 200 kWh-órás szekrény, amiben 14 akupak van. And the battery cells in the air cooling trainer cabinet is 280 amp hours LFP batteries. 280 amperórás LFP akkumulátorokból áll a rendszer.
So on the top, this is the air conditioner, and by the air cooling, the cell temperature difference can be controlled within 8 degrees. A tetején van a léghűtésnek a kialakítása, és a cellák közötti hőmérséklet különbséget azt ilyen 5-8 fok környékén tudják tartani. For the inverter side, we have 50 and 60 kilowatt two ranges, and we have 5 MPPT or 6 MPPT, and all the inverters will support 200% PV oversizing. Tehát ahogy mondtuk, 50 és 60 kW-os inverterek vannak, 5 és 6 munkapontos kialakításokkal, és 200%-os PV túlméretezéssel. So the advantages of the cabinet solution is we have pre-configured and pre-wired the components inside of the cabinet. Okay, so the main advantage of the cabinet is that we have already pre-configured and pre-wired the components inside the cabinet. So the installers on the side just need to do some basic wirings, like the AC cables connected, the grid cable connected, and some communication cables connected, and then you can finish the installation. Hogy az az előnye, hogy maga a szekrény nyilván előre van szerelve, a belső része a kábelezésnek, és akkor az AC-DC kábeleket kell nyilván csatlakoztatni, meg a kommunikációt. And the inverter can work on a 3-phase 4-wire system, so both the single-phase load and the 3-phase load can be supported. És a 3-fázisú 4 kábeles rendszeren is tud működni, és úgy 1- és 3-fázisú fogyasztót is el tud látni a rendszer. And we support all kinds of the loads, like the capacitive load, the inductive load, as well as the half-wave load. A kapacitív, az induktív és az a félhullám most fogyasztókat is támogatja a rendszer. For the wireless meter solution, the inverter can also support the wireless bridge product of us, so that you can build a wireless communication with our meters. És ugye tudja kezelni ezt a vezeték nélküli hídeszközt, amivel ugye a mérőt lehet hozzákötni az eszközhöz, hogyha az messzebb van. And there will be a touch screen outside of the door, so the installers can do some basic monitoring and to do some commissioning when the door is closed and outside directly. Látni fogjátok, van egy érintő képernyő az elején, ahol az installálásnál be lehet állítani a dolgokat. We can have the monitoring on the mobile phone for the CNI sites, or as well as on the website. Nyilván ugyanígy működik a monitoringja az applikációból, meg a honlapon is. And for the CNI installations, we can monitor the cell level data in a real-time basis. A CNI kategóriájú rendszereknél a cellaszintű monitoring is elérhető valós időben. So, for example, you can have the voltage data, the current, and the power, temperature, etc. These data for each of the cell inside the package. Not like the residential installations, you can only have this kind of data for the whole group, for the whole battery group. Tehát cellaszinten látszik a feszültség, az áram, a teljesítmény és hasonlók az adott pakkon belül, szemben a lakossági valahol ugye csak a pakkoknak látod ezeket az adatait. Okay, now let's go over the fire protection part of the cabinets. So we designed a 4-level safety protection for the cabinet. Tehát 4 szintű tűzvédelem van a szekrénybe beépítve. So the first level is the sensors installed inside the cabinet, like the temperature and humidity sensor,
the combustible gas sensor, the smoke sensor, the water leakage sensor, etc. Tehát a védelemnek az első szintje azok az érzékelők, amik be vannak építve a szekrénybe. Ez ugye a hőmérséklet, a páratartalom, az éghető gáz, a füst, az ajtónak az érzékelő, hogy nyitva van-e az ajtó, vagy nincs, illetve hát ez, hogy valami vízszivárgás, igen. Okay. So when the sensors detect an abnormal data, it will send a signal to the cloud so that the operator can see the alarm and take some early actions. Nyilván a monitoringon jelzi a rendszer, hogyha valamit érzékelnek a szenzorok. The second level is braking system. So we have the BMS breaker, the inverter breaker, and the combiner box breakers. So these breakers will trip when there's a overcurrent or over voltage, etc. These kind of errors. És ugye a következő szintje a védelemnek azok meg nyilván a megszakítók. And the third level is the fire extinguish. So we equipped with the aerosol or the Novec 1230. So these two materials, you can choose either one when you make the order, and plus the water spray. So there will be a water injection port, where you can see from the real machine in the afternoon. So you can connect the port to a water hydrant so that when it is triggered, the water can go through the tube to the top and spray. Úgy van kialakítva a tűzoltó rendszer benne, hogy ugye van fixen a vízoltó rendszer, ott a jobb alsó sarokban van a csatlakozási lehetőség, és a másik fele a védelemnek, az pedig vagy az aeroszolos védelem, vagy ez a Novec rendszer, és ebből tehát a vizes az fixen benne van, és a másik kettőből kell egyet választanod, hogy mivel kéred, amikor leadod a rendelést. Igen? Hogyha vízzel elárassz, akkor gondolom vége van a rendszernek. So like if it's the water system floods the whole thing, then everything gets damaged. But if it's the aerosol system turns on, then maybe some of the system can be still saved. Or no. So when this spray protection system is triggered, the batteries cannot be used for the second time. You need to contact us immediately and do the replacement. Tehát, hogyha the aerosol, or which one? Or any of these? Yeah, any of this. Tehát, hogyha bármelyik bekapcsol, akkor azt már nem lehet újra használni azokat az aksikat, akkor valamilyen fajta csere lesz. And it is actually not a flooding. It's just the picture shows like that. Okay. It's not flooding, just the water spray. Ja, tehát nem árasztja el, hanem fölülről spricceli valójában, csak a képen van hülyén megrajzolva. And the water can still leak from the seal, from the seam of the cabinets to the outside. Ja, tehát hogy a víz az nyilván az úgy ki fog folyni azért a szekrényből. And for this aspect, I believe some installations need to consider the wastewater recycle system, because the water spray to the batteries, and it may combine with some harmful chemicals in the water. So they may need to build a tank to collect the wastewater and to deal with it. What wastewater? The water that comes out from the cabinet? Yeah. The spray. If the spray and the water come out of the cabinet, some installations may need to consider to build a tank to collect these wastewaters. Tehát, hogy előfordult olyan hely, ahol lehet, hogy érdemes úgy kialakítani, hogy az a víz az valahova el tudjon folyni, és ott össze lehessen gyűjteni. Yeah, because some of the chemicals inside the batteries may
may cause a pollution to the earth, and some government will have regulations to limit that. Oké. Szóval mert hogy lehet, hogy ugye kioltat olyan anyagokat az aksikból adott esetben, ami környezetszennyező, és akkor lehet az adott országban olyan szabályozás, amit ez érint. Yeah, but the water injection is not a mandatory method. It depends on the local regulation whether it is a must or not. But we have some feedback that in some countries the water injection is a mandatory. So some other brands may not have this kind of port. So our product will be the best for this kind of countries. Tehát, hogy ezt amúgy nem kötelező használnod, ez egy opció, ami ott van, és az adott országnak a szabályozásán múlik, hogy ezt be kell kötni, vagy nem. Nálunk ez egy ilyen plusz dolog, hogy ez benne van, és akkor elérhető. De ha jól értem, akkor a vízhálózatnak. So where do you connect this exactly? Is it like on the water system of the location? The hydrant where the firefighters connect the tubes. Tűzcsapra. Okay. The last level is the cabinet casing itself. So the casing of the cabinet can withstand the fire to suppress the fire inside for 1.5 hours if all the previous method has failed. Then it can wait for the external fire extinguish. A védelemnek a negyedik szintje az pedig maga a szekrény, ami egy másfél órán át kibírja, hogyha tűz van belül. Abban az esetben ugye a többi nem működne, vagy kevés lenne, vagy bármi. So the inverter, the hybrid inverter, the AELIO inverter can support 40 amps DC input current on each of the MPPT. So some large power PV panels can be supported, like the 650 watts or the 700 watts, etc. A munkapontonként maximum bemeneti ára van az a 40 amper. Ez azért jó, mert a nagyobb teljesítményű paneleket is tudja így kezelni a dolog. Yeah, so each of the MPPT can connect with 2 PV strings, and a maximum of 6 MPPT can provide the installations with a string direction of 6 directions, so it can work with most of the scenarios. Tehát itt a több munkapontnak az előnye, hogy ugye több tájalást is le tudsz kezelni a rendszerre, hogyha ez szükséges. Three-phase unbalanced is also supported. So the three-phase unbalanced is like that. You can output the different powers on each of the phase, so that you can, for example, you can have 30 kilowatt on the first phase and 0 kilowatt on the second and third phase, so that to ensure that there's exactly zero injection to the grid on each of the phase. Tudja az aszimetriát az inverter. And how was it yesterday? Was it like in a case of 50 kilowatt inverter? It can do maximum 25 yes. of one phase, and then the rest is split between the phases, right? Yes. És 150%-os aszimetriát tud, ami ugye egy 50 kilowattosnál úgy jön ki, hogy egy fázisra max mondjuk 25 kilowatt, és akkor a maradék 25 az meg ugye a másik két fázis között oszlik szét. Tehát egy fázison az max 25 lehet. Yeah, I think this is quite important for Hungary market, because the zero injection is quite strict. So it will not allow any power injected to the grid on each of the phase. Igen, meg hogy fontos, hogy a magyar piacon, mert hogy itt szigorú a vízwatt, és hogy ne menjen ki semmi a hálózatra. So the inverter can also support 200% PV oversizing and 110 AC overloading. So the 100% and 110% overloading is for the long-term overloading, and for a short-term overloading, you may already know that it's 150% overloading, which is 90 kilowatt for a 60 kilowatt inverter.
Hát a DC oldalon 200%-kal tudod ugye túlméretezni, az AC oldalon meg a szokásos 110. So for the oversizing, like the left picture is a curve with the oversizing. So from 110% to the 200%. So this part is the excess energy, which is over the 110%. So this part of energy can be used to charge the batteries if it generates too much. But compared to the right side, the curve without the oversizing, this part beyond 100% to 200%, this over-generated part will be wasted. Tehát itt ugye a 110% fölötti túlméretezésnek az energiáját azt az aksi töltésére tudja használni a rendszer, ami ugye más esetekben, ha túlméretezed, akkor ugye az elveszett energia lenne, vagy nem tudja kezelni a rendszer, nem tudná. So the system can also support the off-grid scenario directly because the hybrid inverter has an EPS port on it. So you can connect some critical loads to it to work on the situation when the grid is lost. So this is quite suitable for some island projects or some projects that work with a diesel generator. Tehát támogatja a rendszer az off-grid felhasználást is, mert van LPS kimenete. Nyilván lakatlan szigetünk nekünk itthon nem sok van, de még lehet. 20 héten volt? December 2 nap. Úgyhogy, yeah. For some large projects with more cabinets parallel, you can use the switching cabinet which we call it the PCAB switching cabinet to work with the off-grid scenario that can support 3 to 10 pieces of cabinets parallel. Tehát ha több szekrényt akarunk párhuzamosan kötni, és akarjuk használni az off-gridet, akkor kell már ez a PCAB szekrény, ami az egészet lekezeli. Okay. So for the off-grid scenario, we can support the on-off-grid switch by less than 10 milliseconds. So it's almost senseless for the clients. And if you use a PCAB, the current PCAB switching time is less than 200 milliseconds. It's also a very low time interval. And we are also developing the 0 milliseconds PCAB switching cabinet, so it's totally senseless. Nagyon kicsi az átállási idő a két üzemmód között, és fejlesztenek egy másikat, aminél ez gyakorlatilag majd nulla lesz. A microgrid is also supported. So the microgrid is that you connect the string inverters to the EPS port of the AELIO inverter, so that the string inverters can still work in the off-grid scenario to power the load and to charge the batteries of the cabinet. Létre lehet hozni vele mikrogridet is, úgyhogy az EPS portjára kötsz sima string invertert, és akkor az is tudja tölteni az aksit. And generator, and sometimes some installations they will choose the generators to be installed on site to work with the off-grid scenario. So when the grid is lost, the generator will be turned on to power the house or to charge the batteries. És a generátorral is össze lehet kötni, hogyha arra szükség van, hogy ellássa vagy az aksit töltse, vagy a ház fogyasztását ellássa, hogyha nincs hálózat. So maximum you will have 10 cabinets in parallel, and because of each inverter can connect with 2 battery cabinets, so maximum it can support 4 megawatt-hour storage in a system. Tehát a maximum 10 szekrényt lehet ugye párhuzamosan kötni, és 4 megawatt, ittünk elő 4 megawatt hours.
Yeah, and please note that megawattórát elérni. please note that if you want to parallel more than 3 pieces of cabinet, from 4 to 10 pieces, you will need a PCB to switch on-off grid. Igen, és ugye az off-grid-del való átkapcsoláshoz 4 és a fölötti darabszámnál már mindenképp kell ez a PCAB szekrény. And we also apply some intelligent functions inside our EMS. So the first intelligent function is the smart schedule. So the smart schedule is like it will calculate a charging discharging curve based on the weather condition of the next day and the electricity price as well as the load consumption situation, so that the inverter or the cabinet will work following that generated curve to charge and discharge by itself to maximize the profits. Tehát be lehet állítani a különböző okos időzítéseket is, ami figyelembe veszi a korábbi termelési fogyasztási adatokat, az időjárás előrejelzést, meg a változó áramárakat is, hogy ez szerint töltse vagy merítse az aksit és növelje a profitot. So it is suitable for some countries which allows the electricity trading. So the system will sell the power inside the battery system to the grid when the electricity price is high, and to take power from the grid when the electricity price is low, so that to have the maximum profits. Ugye olyan országokban relevánsul működik az energiakereskedelem, és akkor az adott áramárhoz igazítja a működést a rendszer. And the second one is the TOU, the time of use function. So the time of use is like you can set different work modes on each of the hours, so that, for example, in the morning you can set to be self-use, and in the afternoon you can get it to be charging mode. And when you set, it is the system will automatically work according to the schedule. Tehát óránkénti időtartamban is be lehet állítani különböző különböző működési módokat. Yeah, and the next one is a smart scene. So the smart scene function is that you can set some of the conditions, and when the conditions are met, it will trigger the results automatically. So for example, you can set the condition to be at 2 a.m. and when the forecast says there will be a rain within the next 8 hours, then you can set the result to be charging the batteries to 100%. And when the conditions are met, the system will automatically charge the batteries. És akkor be tudod állítani ugye ezekkel az összefüggésekkel egyedi ilyen okokozati opciókat is, hogy mit amit itt példának hoz föl, hogyha hajnal 2-kor azt írja az időjárás, vagy azt látja az időjárás előrejelzésben, hogy eső lesz, akkor mondjuk beállíthatod mondjuk azt, hogy töltse fel az aksit 100%-ra. És akkor, hogyha ez a változó teljesül, akkor ezt megcsinálja. And for example, you can also set the conditions based on the electricity price. For example, when the electricity price is higher than 1.5 euros, then to sell the electricity of the batteries to the grid to earn more profits. Or you can set when the price is lower than 0.5 euros, you can take power from the grid to charge the batteries. És változónak be lehet állítani mondjuk az áramárat is, hogy az adott értéket elér vagy alácsökken, akkor annak megfelelően töltse vagy merítse az aksit. So there are many conditions integrated in the system where you can choose from, like time, electricity price, and the weather, etc. Elég sokféle változót be lehet állítani a rendszerben, áramár, időjárás, stb. Can they be combined? So Yes. Yes, you can set a combination of many conditions, and you can set the logic to be or and.
Tehát, hogy sok változót figyelembe tud venni, vagy tudsz használni, és akkor tudsz ilyen és-vagyokat is beállítani mellé. A VPP, the VPP control. So we can support a third-party monitoring platform to be integrated with our products. So the third party can use API or Open ADR or IEEE 2030.5. These kind of cloud protocols to integrate with our products so that they can monitor our device data on their own platform. Ezekhez a virtuális előműrendszerekhez, meg a harmadik félnek a különböző platformjaihoz az API-val, vagy az OpenADR-rel tud kapcsolódni a rendszer, hogyha szükség van rá. Okay, the next part is about the solutions, some common solutions that can be done with the cabinets. The first one is a single transformer connection. So under one single transformer, it's like one single system. So for a single system, we can support 10 pieces of AELIO parallel without any accessories. And you will need an EMS Pro outside of the system to control and the monitoring everything. Tehát néhány verzió, vagy szituáció, hogy milyen rendszereket lehet összepakolgatni belőlük. Ez egy olyan példa, amikor egy trafóra kapcsolódik minden, és ugye a szokásos maximum 10 darab számig párhuzamosítod a szekrényeket. Ilyenkor kell hozzá egy vezérlő, ez az EMS 1000 Pro. And the meter is required to connect on the grid side to control the export and to monitor the data on the grid side. És a hálózat oldalára pedig úgy odarakod a mérőt a szokásos helyre. And this combiner cabinet is, in this case, what is it? A distribution box on the site. So not the PCAB, just Not the normal. It stays on grid permanently. It's not a switching off grid. Okay, szóval ez az a verzió, amikor csak az on-grid funkciót látja el a történet, és akkor itt csak simán párhuzamosítva van, nincs szekrény, meg semmi ilyesmi. Ez egy dolognál is kell? Micsoda? Az EMS. Magában a szekrényben van sima EMS, mindegyikben, és mindjárt darabszámot megkérdezem, hogyha több van, akkor meg ez a Pro kell. From what number of cabinets the Pro is required? Sorry, what? So after how many cabinets do we need the Pro? More than 3. Okay, so 3 fölött kell a Pro már hozzá. Yeah, so there will be a EMS 1000 inside of each cabinet. Mindegyikben benne van az EMS, a sima EMS 1000. So we will need to connect the EMS inside the cabinet to the EMS Pro and then to let the EMS Pro to manage everything. Tehát a szekrényekből levő EMS-t kell összekötni a Pro-val, hogy vezérelje az egészet. Okay, so this is the first solution, and let's go on. So sometimes there will be a multiple of transformers on the site. So under each transformer there will be a single system, and finally each system will have a EMS Pro, and over the EMS Pro will connect to external EMS Pro, and this will be the master EMS Pro to control all the systems. Tehát ez meg egy olyan verzió, amikor több trafóra kapcsolódnak a rendszerek, és akkor az EMS-eknek a kialakítását azt látjátok a rajzon, hogy kupaconként lesz egy Pro bekötve a rendszerbe, amik pedig a masterhez kapcsolódnak majd, ami az egészet egyben vezérli. And because there are transformers installed, and the grid will be sometimes like the medium voltage range from above 10 kilovolts. So in this case, we will need a special meter to detect the high voltage side.
Itt már a magas feszültség miatt kell egy speciális mérőt is berakni a rendszerbe. And this has to be third party, I think, yeah? Yeah, Or, currently it should be a third-party meter, but we are also trying to integrate a brand of the meter so that so in the future that you can just buy that meter directly. Igen, ez most még külsős mérő. Is there like it can work with any kind of Modbus system with any other meter, or do we have like recommended brands which works the best? You mean the meter or the monitoring system? The whole system with this meter. The meter, yes, it's a Modbus protocol to connect to our EMS. But like, can it work with any third-party meters, or do we have like recommended brands which works the best? With It cannot work with all the third-party brands because if it is not integrated, the EMS cannot recognize it. So we currently integrate with Janiza. A Janicával működik. Yeah. And this one is under single transformer for the cabinets to connect with the string inverters, so that it is an AC coupling solution. So the string inverters connected on the AC side of the cabinets, and the string inverters also need to be connected to the EMS Pro. And in this scenario, we will need 2 meters, 1 meter on the string inverter side, another meter on the grid side. So by applying this kind of scenario, I mean the SolaX cabinet with SolaX string inverters, they can be a zero injection system. Tehát itt ez a verzió, ez most ugye egy trafó alatt van minden, és itt azt mutatja be, hogy ugye a sima SolaX-os string invertereket is lehet használni, akkor, hogyha 2 mérőt beépítesz, és mindent a Pro vezérlőre kötsz rá. És ezt ebben az esetben ez tud 20 wattos lenni. And for this scenario, the string inverter models supported on SolaX products is the Pro G2, the Mega G2 and the Force series. A Pro G2, a Mega G2 és a Force széria az, amivel ez tud működni. For the on-off grid switch function, so less than 3 cabinets, like 1, 3, we can combine them directly without any other accessories. So we connect the EPS output together to power the critical loads and the AC output together to connect to the grid. So when the grid is lost, these common loads will have no power, but the critical loads will still get power from the EPS port of the cabinets. Tehát így lehet kialakítani az EPS funkciót 3 vagy annál kevesebb darabszámnál. And for a larger parallel system, up to 10 pieces of cabinet, if you want an on-off grid switch, then you will need to install a PCAB device in the middle, and the PCAB will have EMS Pro inside by default. So you don't need an EMS Pro additionally. So all the communication will be connected to the PCAB. És akkor az off-grid elkapcsolás az ugye a 4 fölötti darabszámnál pedig már kell a szekrény mindenképpen, amiben már benne van alapból az a Pro verzió EMS, és akkor az vezérel mindent. So when the grid is lost, the common load, of course, will not get no power, and the cabinets will power the critical loads through the AC side. És akkor ugye a védett fogyasztókat rá tudod kötni egy külön kimenetre, és akkor ilyenkor ugye nyilván csak azok lesznek ellátva. And the EV chargers solution. So for our own SolaX EV chargers, but this solution is under development. So in the future, the SolaX brand EV chargers can also be controlled and connected to the EMS Pro, so that the PV generations of the cabinets can power
can power the different EV chargers, a multiple of EV chargers, to allocate the power to the chargers to charge the vehicle. És ami még egy fejlesztés alatt levő megoldás az, hogy az autótöltőket is bele lehessen majd integrálni ebbe a rendszerbe, és akkor jobban lehet majd játszani az egésszel. So for the software side, we have the app. We have the app version, especially for it's not an app version. It's the app interface, especially for the CNI installations. So we separate the CNI installation and the residential ones to two different entries. And on the app or on the cloud website, you can monitor the data and to do some settings and control of the device directly from the app or the cloud. Tehát a monitoringon így meg van különböztetve a lakossági, meg az ipari rendszerek, és ugye a szokásos módon lehet a beállításokat elvégezni a monitoringon. The installers can now upgrade the cabinets directly from the app. So we add the upgrade function to it. És magában az applikációból is le lehet frissíteni a rendszereket. Okay, so this is a monitoring platform and the device relationship. So we will not take a good look. So on the cloud, we can support a 1 second real-time data refresh. And the 1 second data can be stored on the EMS for 1 year. And you can change it to be 10 seconds data refresh. The 10 seconds data can be stored for 10 years. A monitoring azt tudja az 1 másodpercenkénti frissítésű élő adatot. Ha 1 másodpercre állítod a tárolást, akkor 1 évig tudja maga a kütyű magában eltárolni. Ha 10 másodperces állítod, akkor pedig sokkal tovább tudja tárolni. De ugye nyilván ezeket muszáj internetre kötni, mert itt már nem bohóckodunk. A sima szekrényben a sima verzió van, az tudja ezeket. The cabinets do this by themselves. They don't need the Pro EMS. They just need the simple EMS what they have inside. Yes, the simple EMS can also do that. Yeah. The global service, so we have the service network all over the world. So we have a 24 hours call center which can help the installers to solve the problems. And we have the R&D, from R&D to manufacturing. We can also support if there's any problems. Van egy supportunk, ugye, ami összefogja a különböző osztályokat, meg a különböző termékeket. So here are some brief introduction about some of the projects, but later on we will have a more detailed project reference introduction. So here are some brief pictures. So from 2.8 megawatt hours to 1 megawatt hours all across the world. Néhány csak képbeli példa megvalósult projektekről, majd lesz még később, amikor egy-két ilyen picivel részletesebb példát is megnézünk a megvalósult dolgokról. Okay, the last part is about the new products which will coming soon. So we will have the liquid cooling China device very soon in July. Tehát a folyadékhűtéses trene, tehát most mind az új termékek, a folyadékhűtéses trene az, ami már csak az engedélyre vár. Yeah. And the Force Plus, which is the upgrade version of the original Force inverter. És meg a Ford Plus, ami a sima Fordnak majd egy ilyen fejlesztett verziója. And the ground HV inverter, which is inverter which works on 800 volt grid. Meg a Grand HV, ami 800 voltos hálózaton működik.
It ranges from 300 kilowatt to 350 kilowatt. 300-tól 350 kilowattos teljesítményig között mozog. Yeah, and the X-Hub is the data logger for the residential installations. Az X-Hub, ami egy datalogger lesz a lakossági rendszerekhez. And it can connect with some smart plugs to have some IoT functions. Tehát, hogy milyen okos konnektorokat is lehet majd hozzákötni, hogy azok is vezérelhetőek legyenek vele. And we will have the split installation with the AELIO inverter plus the 7.6 kilowatt-hour rack batteries. És ez a split verzió, amiről az elején beszéltünk. Rapid shutdown device, DC chargers. So the DC chargers we will have from 120 kilowatt to 360 kilowatt, and it will have so one charger will have two charging guns on both sides. Tehát két töltős, vagy két autót is képes tölteni, DC töltő is lesz majd. Ez mikor várható? When it is gonna be available, what do you think? September. This is like Hungary, in Hungary also, or Globally. globally? Globally, yeah. Ide engedélyezik már, világban vagyok. Hát globálisan, de az hogy most több, hogy itthon mi történik. And in October we will also have our own heat pumps, as well as 1 megawatt container, which is Trina series with 10 feet container. Október környékén pedig a saját tervezési gyártású hőszivattyú, meg az 1 megawattórás trené sorozat. Yeah, so this container still works on the 400 volts, but in November we will have our Origin series utility scale container products, which is 2.5 megawatt output with 5 megawatt hour storage. Tehát a trenének ez az 1 megawattos verzió az még a 400 volton működik, vagy fog működni, de novemberben jön a 2,5 megás, illetve az 5 megawattórás verzió. And these will run on what voltage? The medium voltage from 10 kilovolt 12 to 35 Az kilovolt. pedig a 10-től 35 kilovoltos hálózaton fog működni. So there will be a transformer installed in the PCS container by default, so it will convert the voltage from PCS to the medium voltage. And these products are like 20 feet or 40 feet standard container products. Igen, a 20 meg a 40 lábas konténernek a szabvány méretei ezek a termékek. And in December, we will have our balcony storage device, which connects to micro inverters. És decemberben jelenik meg ez a nem tudom, erkélyre szerelhető tároló, ami a mikrogrid inverterekhez, vagy mikroinverterekhez fog csatlakozni. Okay, so let's continue with the product. So the next is about our Trina series. It's about 125 kilowatt output with 261 kilowatt hours storage. Akkor a másik fele a dolgoknak az ugye a trenés sorozat, jelen esetben a 125 kilowattos inverter, a 261 kilowattórás aksival. It's a liquid cooling cabinet, which is quite similar with the AELIO series. So I will just give some quick introduction of it. So the Trina series, the one main difference between the Trina and AELIO is that the Trina series does not have the PV connections. So it's just like a AC charger to the batteries. And if you want the PV generations to be connected, you will need to install the external string inverters. Tehát a fő különbség az AELIO, amiről eddig volt szó, és a trené sorozat között, az az, hogy gyakorlatilag a trené az gyakorlatilag egy
kupac akkumulátor egy töltővel. Tehát arra a napelemeket nem tudod rácsatlakoztatni, mert ugye ez inkább az ilyen vagy energiakereskedéshez illik jobban. Ez AC csatolt, igen. Yeah. So for the AELIO series, we mainly have these 5 parts designed as a solution for the cabinet. So the first part is string inverters connected. So the string inverters are connected as a power source from the PV generation. Otherwise, the trainer can only charge from the grid. Igen, tehát ha használni akarunk a napelemeket is, akkor ugye sima string inverterekkel tudjuk ezt megtenni, mert ugye amúgy a trené, mint ahogy kérdeztétek, az ugye csak a hálózatot használja, vagy használná. And another difference is the Trina series does not have the EPS port by itself. So if you wanted to run in an off-grid scenario, you must equip with the PCAB cabinet, no matter how many pieces you have. És a trenén azon nincs LPS kimenet, tehát hogyha off-gridben is akarod használni, akkor mindenképpen kell ez a PCAB szekrény hozzá, már egy darabtól is. Yeah, so by connecting the PCAB, the system can switch on off-grid, and the generation from the string inverters can also be used to charge the load and charge the batteries. In both modes, so both in... Yeah, in on-grid or off-grid. Igen, tehát hogy, és akkor ezzel érhető el, hogy off-gridben is tudod használni a string invertereket, hogyha akarod. And the third part is about the DC EV charger solution. So for some EV charger stations, if they want to, so sometimes they will have a limit they will have a power limit that they can get the maximum power from the grid. So they cannot exceed, otherwise they will be fined or they will trigger the breaker. So in order to work with these EV charger stations not to exceed the limit, they can add the storage cabinets so that the batteries can also power the EV chargers so as to ensure that the limit does not exceed. Tehát, hogy olyan megoldást is lehet használni, hogy ahol ugye korlátozottan áll rendelkezésre a teljesítmény, vagy azért, mert ugye a kis megszakító kevés, vagy pedig megbüntetik a fogyasztót, hogyha többet vételez, mint amit szabad neki, akkor ki tudja egészíteni ezzel a trené szekrényel, és akkor onnan tud ugye plusz energiát kivenni a rendszer, és ellátni az autótöltőket, vagy egyebet, amire ugye szükség van. It can also connect with a generator. So by connecting a generator, you will need an ATS to switch between the grid and the generator. Hogyha generátorra akarjuk használni, akkor egy ATS kell hozzá, hogy váltson a hálózat és a generátor között. Product. So the product is 125 kilowatt output with 261 kilowatt hours capacity, which is roughly 2 hour storage. Tehát 125 és 125 kilowattos teljesítmény van benne, és 260 kilowatt órányi kapacitás, amivel ugye 2 órányi áramellátást tudsz biztosítani. Okay. So this is the inside view of the Trina 261 kilowatt-hour storage cabinet. So you can see there are 5 battery packs inside, and each pack is 52.2 kilowatt-hours. Tehát ez a belső nézete a trenének, 5 akkucsomag van benne, mindegyike 52 kWh-órás. And it is a liquid cooling cabinet, so you have the liquid cooling compressor in the bottom, and the liquid will go through the tubes to each of the battery pack to cool the battery packs. Ez ugye a folyadékhűtéses verzió, az alján van a kompresszor, meg az egész rendszer, és ugye a kis csöveken
áramoltatja a folyadékot az aksik között. So there will be no air conditioner inside, and the trainer cabinets does not support the split installation. Tehát ebben nincs légkondi, mert ugye a folyadék hűtéses, és ebből nem lehet összerakni azt a split verziót, amiről az elején beszéltünk, ami a olcsóbb változat, amit az AELIO-val meg lehet csinálni. And these are the battery safety design for the liquid cooling batteries. We use a high standard LFP battery cells, which complies with the UL 9548 and IEC 62619 standard. A benne levő LFP akkumulátorok azok ezeknek a szabványoknak felelnek meg. And each of the battery cells will equip with one unique temperature sensor, so that with 260 cells, there are 260 sensors inside. So each cell is separately monitored. Not like some other brands, they may have one sensor taking care of two cells, so that the data they detect is not so accurate sometimes. Mindegyik cellának saját hőmérsékletérzékelője van, és akkor így pontosabb adatok nyerhetők ki belőle, ami nyilván, hogyha valami meghibásodás van, vagy valami, akkor azért jó, mert konkrétan be lehet azonosítani a cellát, hogy melyikkel van baj. And between the battery modules, we use a high standard flame retardant material to separate them, so as to ensure that if there's a overheating in one module, it will not propagate to the other modules. És cellák között ott pedig ilyen what is it? What's the material? It's like fire retardant or just yeah, fire retardant material. Ilyen égésgátló anyaggal vannak elválasztva. And the battery casing, the battery pack casing, it can stand 1,400 degrees to ensure that the fire, if there's a fire or overheating, it only happens inside the pack. Magának az akupaknak a burkolata az 1400 fokos hőmérsékletet bír ki, hogy izolálja a tüzet vagy a túlmelegedést belőle. And each battery pack, liquid cooling battery pack is IP67 rated, so there will be no risk during water-based fire suppression. És mindegyik pak az IP67-es védettségű. And we have software over current protections on the EMS, BMS, and PCS, as well as 4 levels braking systems on the battery clusters, which are the BMS and the PCS side, each battery pack side, and also the grid side. És ezeken a pontokon van szoftveres vagy pedig fizikai túláramvédelem. Okay, the fire protection method, which is the same as we introduced in the AELIO, so there will be no more details on it. And by a tűzvédelem az ugyanaz, mint amit az AELIO-nál megbeszéltünk. And by applying the liquid cooling method, the cell temperature difference can be maintained within 3 degrees, and the absolute internal temperature can be controlled by 27 degrees. És ennek a folyadékhűtésnek köszönhetően a cellák közötti hőmérséklet különbség az 3 fokon tartható, az átlag hőmérséklet pedig 27 fokon. 3S design. So we design the BMS, EMS, and PCS all by our own. So there's no third-party integration. So when there's a error happened or a problem happened, you don't need to turn to a third party for help. You can always come to SolaX for all the problems to be solved. Tehát a BMS, az EMS és a PCS-t is ugye maga a SolaX tervezte meg, gyártja, ha valamelyikkel gond van, akkor nem esel két cég közé, hogy jobbra-balra kell rohangálni segítségért. Okay. So the AI algorithm, this is a smart schedule as we already
or we already said, it will calculate a charging discharging curve like the right side based on the previous PV generation and the weather forecast of the next day, the load consumption, and then the machine will work following the curve automatically in the next day. Tehát ebben is van ez a korábban már átbeszélt AI-os okos rendszer, hogy figyelembe veszi az időjárást, meg a különböző körülményeket, és akkor úgy változtatja a töltést meg a merítését az aksinak, hogy minél jobb pénzt lehessen elérni vele. Okay. The PCS of the Trina series IP66 and can work on altitude maximum 3000 meters and maximum efficiency being 98.26%. A PCS az IP66-os védettségű, és 3000 méteres magasságig használható, és 98,2% a hatékonysága. This is the smart scene, as we already said. So, and the Trina series can also support 10 units in parallel. So you can install them side by side without any space in between. A Trinákból is 10 darabot lehet összekötni párhuzamosan, és az egyik előnye, hogy teljesen egymás mellé lehet rakni, nem kell közte rést hagyni, így kevesebb helyet foglal el kicsivel. So there was a picture of AELIOs where they were also this close to each other. Then where do you put the inverter in that case? The AELIO cannot put like this without any space because you have an inverter on the right side. Az valószínűleg az nem AELIO volt akkor. Can they work with third-party string inverters? Yes. In which case? In which scenario? I think mondjuk egy sima on-grid esetben, vagy milyen esetben? On a on-grid, simple on-grid situation, for example. Yes. Let me find the picture. It's here. So these inverters can be also third party, but with third party string inverters, you don't have the zero injection. Tehát lehet más márka is, annyi, hogy a vízfattot akkor nem fogja tudni kezelni az egész. Tehát akkor csak klasszik, simán minden megy, termel, nyomja, tárolja és kész. Az a kis kutya, az az energiamérő? Melyik? Nem tudod mutatni, hogy hülyeséget kérdeztem. Melyek? Az ötös, ez az this is the EMS. No, yeah? EMS Pro inside the cabinet. Ez az EMS Pro, ami a középső szekrénybe van már gyárilag beépítve. What is this combiner cabinet? This is just a distribution box on the side. Yeah, so nothing extra, just yeah. Ez csak sima összekötési pont, tehát hogy nem egy plusz kütyű, nem szekrény. Az, hogy az inverterből ott kifele vagy befele az áram, az tök mindegy. Tehát azt nem méri. Hát itt van külön a mérő, amivel ezt figyeli, és akkor erre a pontra kell egy mérőt rakni, egyet meg a hálózatra, igen. Az ATS után van. Igen. Ott. Itt gyakorlatilag, ami be van karikázva, az tök mindegy, hogy milyen márkájú az. Hát igen, itt szerintem még ami esetleg érdekes lehet, de most így fejben nem tudom, hogy ugye mit akarsz még pluszba tudni, hogy akkor most Vannak rendszerek, amik már működnek, de nem lehet akkumulátor közre is rakni. Akkor ezt oda tudod rakni, igen, és akkor max ilyen kérdések lehetnek, hogy mit tudom én, az ügyfél egy monitoringot akar. Meg nem tudom, meg ilyenek tudod, tehát hogy az ilyen apró részletek, ami megint így előkerül, de gyakorlatilag szerintem ez eléggé jól tud működni. So, and here are some project cases. So the first one is a one-piece cabinet installed in Netherlands, together with 12 pieces of Huawei string inverters.
So, so they use third-party EMS to connect the cabinet and the Huawei inverters, so that they control and they monitor everything on the third-party platform. And is this a zero feeding system or a... I don't know. No. It's a self-use or but Jó, tehát néhány gyakorlati példa a telepítésekből, itt egy darab trené volt, ami mellett 12 Huawei string inverter volt felrakva, és az egészet egy Huawei-es logger yeah, the third-party EMS. azokat vezérli, és az a Covolt márkájú EMS vezérli az egész rendszert. Ebből itt nem derült ki, hogy ez viszvattos vagy sem. Valószínűleg gondolom akkor nem. Yeah. The second one is still in Netherlands, one piece of cabinet, which is doing the self-use and also plus the energy trading. Tehát ez megint egy trené Hollandiából, ahol a önfogyasztás, illetve az energiakereskedésre használják, vagy az a célja a telepítésnek. And third-party EMS is also installed to control and to monitor the system. Itt is egy harmadik félnek az EMS-e volt használva, hogy a háznak a mérőjével kommunikáljon. And this project is one piece of Trina, which is doing the time of use, also the peak shaving. Itt is egy másik példánál szintén egy trené volt, ahol a tóút és a peak shavinget használták. So the peak shaving period is from 0 a.m. to the 15:30 p.m. and they will do the charging period from 15:30 to 24. Itt úgy volt beállítva, hogy éjféltől fél négyig volt peak shavingben a rendszer, fél négytől éjfélig pedig a töltésen. So the restaurant have a main fuse of 160 amps, but they have signed a contract with the grid company that they will not use more than 80 amps from the grid. So in order to provide another 80 amps of power, they install the battery system to provide the power. Tehát itt az ő 160 amperes betápjuk volt, de azból csak 80 ampert használhattak az áramszolgáltatóval való szerződés miatt. Ez itt ugye Hollandia. És a maradék szükséges energiatöbbletet, az pedig ezzel a trenével oldották meg. And this is a three-piece parallel of Trina, which is doing the self-use and it is installed also with the third-party EMS. Itt a self-use üzemmódban működik a rendszer, hogy a költségcsökkentés miatt itt a harmadik félnek az elmesét használták valamiért. Okay. And this project is in Germany, which is 14 pieces of Trina 215 kilowatt hours. So in total is 3 megawatt hours. Ez itt Németországban egy 14 darabos trenés rendszer, aminek 3 megawatt-órányi kapacitással rendelkezik. So for this project, there are 2 transformers, and we install 7 cabinets for each transformer. Itt 7 darab szekrény van kötve egy-egy trafóra. And on the medium voltage side, it's 10 kilovolts grid. So in order because the client need to do the monitoring on the medium voltage side, so we use a Janiza meter to És itt a detect. középfeszültségű mérés miatt a Janicának a mérője volt használva. For this project, the main requirement of the customer is to do the peak shaving. So they have a limit of the power to be taken from the grid of 350 kilowatt during 8 a.m. to 9 a.m. and from 9:30 to 12. And during this time period, if they use more than 350 kilowatt from the grid, they will get a very huge fine of €165 per kilowatt hour.
Itt is a peak shaving miatt jött létre a rendszer, mert a 350 kW-nál többet nem vehetnek ki adott időben, különben kilowattóránként 160 eurós büntit szab ki rájuk az áramszolgáltató, és akkor itt is a szükséges többletet ezzel a rendszerrel oldották meg. Okay, this is the 5 pieces of China parallel with to extend the capacity for the system, and in total is 500 kilowatt and 1 megawatt hours. Ez egy 500 kW-os rendszer, amin 1 megawattórányi kapacitás van. And this is 9 pieces of AELIO with 50 kilowatt and 200 kilowatt hours. So in total capacity is 1.8 megawatt hours. Itt 1,8 megawattórányi AELIO-ban összerakva a rendszerben, 9 darabból. And there are 4 pieces of SMA string inverter which connect to the SMA data logger, but the whole site is monitored by a third-party EMS. És amúgy a helyszínen van 4 SMA 100 kW értékben, és az egészet egy harmadik fél elmese vezérli. Yeah, so the Is this zero feed-in system or just normal? I don't know, but Azt nem tudjuk. but in Netherlands I think because they can do the energy trading. Ja, I igen, don't really itt think so. valószínűleg nem, mert ott mert az energia kereskedés az ott működik, úgyhogy valószínűleg Yeah, nem. because they do energy trading, they must sell and purchase to get the profit. So I believe it is not a zero feeding. But with third party EMS, they have the capability to integrate our system, also integrate other string inverter brands. So they can do control on both sides to I believe they can do the zero injection on the third party. Tehát egy harmadik félnek az elmesével, azzal elvileg megoldható, hogy visszfattos legyen a rendszer, úgyhogy ezekkel a pakkokkal és valamilyen string inverterrel, ami már ott van a helyszínen. Okay, this is the one piece of the liquid cooling, and it also works with third-party string inverter with 8 pieces of SolaX 30 kilowatt, and the total around 180 kilowatt panels. Itt egy trenél van 8 SolaX inverterrel, és ez az Envitron márkájú EMS van rajta. Yeah, and this is a total off-grid scenario with the diesel generator and with one piece of AELIO cabinet. So it provides the power from the generator or from the battery in the total off-grid scenario. Ez egy teljesen off-grid rendszer, aminél dízelgenerátort használnak az áramtermeléshez, ami úgy van beállítva, hogy egy dry kontaktos kapcsolat van a két eszköz között, és itt ennél a jelen esetben a 25% meg 65% között használja a generátort. And it will connect a dry contact from the generator to the EMS, so that when the cabinet have a lower SOC, for example, lower than 25%, the EMS will control the generator to let it run, to charge the batteries as well as to power the load by the dry contact. And when the EMS detects the batteries in a higher SOC, for example, more than 65%, the dry contact will let the generator stop, and the system will use the batteries to power the whole system, so as to save the fuel. Yeah, I told them this already. Okay, okay, I good. from yesterday, sorry. Okay. This is one piece of AELIO Trina in Netherlands, nothing special. And this is one piece of Trina in Poland. So it is in a glass factory. So the main purpose they install the storage system is to minimize the power use from the grid. And we also made a video with this customer to introduce, so you can
click the link to check the video on YouTube after the training session. Ez egy lengyelországi üveggyár, ahol azért építették ki a rendszert, hogy minél kevesebb áramot vételezzenek a hálózatról. Itt az ügyfélel csináltak valamilyen YouTube videót is, nem tudom azt, hogy fogjátok tudni megnézni. And this is also one piece of the AELIO, and it totally used the SolaX EMS to do the installation. Itt az előzőnél ott egy AELIO meg egy René volt, ahol a SolaX-nak a saját elmesét használták. And this is also a milk factory, which uses the energy storage system to work with to cope with the grid lost situation, because in this area of Bulgaria, they suffer from the grid lost frequently. But it is a milk factory, so they need to keep the temperature. So they use the cabinet to provide the EPS power output to work with the off-grid scenario. Tehát itt ez meg egy tejüzem Bulgáriából, ahol mivel rossz a hálózat, ezért kellett nekik valami szünetmentes opció. Okay, in UK, this project work with self-use and zero injection, and also FCR adjustment. So the system will receive signals from the grid to adjust its power generation according to the grid requirements. Ez egy Angliából egy René rendszer, ahol a self-use üzemmódban működött Wisztvatton és a szolgáltatói szabályozós jellel. Okay, as Sweden, it's also one piece of AELIO doing the self-use and FCR. So they connect with the CheckWatt VPP controller company to receive a signal from them. Ez ugyanez a történet Svédországból. So this is the 10 pieces of liquid cooling cabinet parallel in Netherlands, and they change the label on the device as well. Ez 10 darabos René Hollandiából, ott az adott cég, aki használja, ott rárakták a saját matricájukat is. Yeah. And also Netherlands 7 pieces of Trina to do the energy trading. So in Netherlands, it is a very popular scenario to do the energy trading, to sell electricity to the grid when the price is high to get profits. A Hollandiában az eléggé gyakori, hogy az energiakereskedésre használják a rendszereket, hogy pénzt keressenek vele. And you can see that they use a foundation provided by SolaX, so they don't need to build their own foundations. But underneath anyway some concrete has to be put or something, no? Of course, you need to. So this is just like, so the surface can be flat. So this is the base, Okay, and this is the foundation. Aha. Tehát, hogy and they can buy this also. Yeah, they can buy this. Tehát, hogy the van metal. hozzá ilyen kiegészítő, hogy ha van megfelelő felület már, akkor nem muszáj, amit az elején mondtam, külön betonajzatot öntögetni, meg mit tudom én, hanem ezt, ami a képen látható fém tartót, vagy lábat, vagy valamit is meg lehet venni, és akkor nem kell betonozgatni, de nyilván akkor az alatta levő felületnek azért olyannak kell lennie, hogy ezeket a tonnákat azért elbírja. Tehát ez tulajdonképpen egy kábelbekötő. Igen, majd ott látni fogjátok, hogy hol megy be a kábel, és akkor kicsit olyan egyértelműbb lesz. Yeah. Otherwise, you will need to build a concrete base by yourself. Yeah. Yeah. Okay. So let me check the next part. Majd ezt a Wisztvattos sztorit ezt majd megkérdezem, mert úgy tűnik, hogy a másik elmessel ez tök simán működik, és majd kiderítjük, hogy melyik az olyan, amivel nem kell nagyon sokat szenvedni, hanem össze lehet rakni simán. So this is the 1 megawatt. This is a new product of us, which is the 1 megawatt hour container, which is a 10 feet container size.
Ez egy 10 lábas konténer, az 1 megawattos kapacitással. Ez egy új termék, ez még azt hiszem, hogy fejlesztés alatt van. This is still the under development. Yeah. Ez még fejlesztés alatt van. So there are 500 kilowatt output with 1 megawatt storage. So it's a two-hour solution. 500 kW-os teljesítménnyel, 1000 kWh kapacitással. So in order to build a 1 megawatt hour storage, you don't need to parallel a lot of cabinets. You can use this container directly. It saves space and cost. Hát az előnye, hogy nem több eszközből áll a rendszer, és akkor kisebb helyen elfér, meg olcsóbb. Okay. And next. So this is about our commissioning and maintenance service that we can provide for the European customers. Tehát a beüzemelés és karbantartási szolgáltatásai a SolaX-nak. So now this document mainly covers the Trina air cooling and AELIO air cooling, but once the liquid cooling Trina comes out, it will also be added to the list. Tehát ez a dokumentum most, amiről mutatja a dolgokat, az a Treninek meg az AELIO-nak a léghűtéses verziójáról szól, de nyilván a folyadékhűtéses Trenére is vonatkozni fognak ugyanezek a feltételek. Yeah, here are the main features of the cabinets, so we will jump this part. Yeah. Ezt átugorjuk, azt még nem kell. Yeah, for the dynamic electricity price integrated, here are the list. So currently we have the Octopus in UK and Tiba in Norway, Sweden, Germany, Netherlands, etc. Hát ahol a dinamikus áramárrendszer van, ott ezekkel a rendszerekkel működik már jelenleg ezekben az országokban. And in Hungary, we are also contacting the HUPIX, which do the electricity price for Hungary market. So possibly in the future we will also integrate with it. Itthon a HUPIX-szal még nem működik, valószínűleg majd megcsinálják a jövőben. De ha van rá igény, vagy lesz, akkor szóljatok, és akkor pusoljuk, és akkor hamarabb megvan. So in order to provide the high quality on-site service for the customers, we promise that we provide the first time installations of installer, which we provided the free on-site technical support for the first installation. Tehát az első beüzemelés, amivel egybe van kötve egy tréning is a helyszínen, az ingyenes, az adott telepítő cégnek. Yeah, and you need to make a reservation with us in advance of 2 weeks' time to do the installation and the commissioning. So you need to specify this information to us. És 2 hétre előre kell időpontot egyeztetni, hogyha ilyen segítséget kértek, megadva ezeket az adatokat. Nyilván ez ne 2 hét legyen a valóságban, mert az tök esélytelen. The service we can provide on the first time free support is the basic installation training on the site, and also the equipment list checking, and the system test before commissioning, etc. Tehát ami történik az első ilyen alkalommal, az egy alapszintű beüzemelési képzés, nyilván az eszközöknek az átvizsgálása, monitoring regisztráció, az eszköz átnézése, beüzemelése, vagy mielőtt felkapcsoljuk, meg át van nézve a rendszer, hogy van-e valami hibaüzi, meg hogy működik-e. And according to the site, the installation scale, we will send 1 or 2 SolaX engineers to the site to support the first time installation and commissioning. A rendszer mérettől függően 1 vagy 2 ember fog jönni a SolaX-tól, hogy ezt a beüzemelést megcsinálja. Okay, so after the installation, we need to check and to do the maintenance for the
for the site. So we will do the free on-site trainings, which includes the introduction to the key components of the system, and how to register the system to the monitoring platform, and how to register the warranty, etc. Ez a kis első kis alapképzésben benne van, ugye, hogy milyen funkciói vannak az eszköznek, a konfigurálás, a monitoring regisztráció, a garancia regisztráció, bemutatása a karbantartásnak, hogy olyankor mi történik, arról is majd mindjárt lesz szó, és egyebek. So basically, after our on-site training, the installer should be able to operate the system independently afterwards. And if the installer is not confident with the operation after the first training, we will provide the second training for free. But afterwards, if the installer still require the further trainings, then we will charge according to the situation. Az alapvető cél az az, hogy az első ilyen kis képzés után az üzemben tartó, vagy a telepítő, most inkább telepítőről van szó, tudja már működtetni a rendszert önállóan is. Ha még itt bizonytalanságok vannak, akkor a második alkalom is még ingyenes, a továbbiak azok meg már nyilván fizetősek lesznek, de hát 2 alkalomból ezt azért szerintem már bőven össze lehet hozni. Okay. And about the maintenance, so after the installation, we will do the maintenance from time to time. So by default, we will provide the first time free of charge maintenance service within 6 months after the installation. Különböző karbantartási csomagok vannak, van egy alap, meg van egy második is. A karbantartásnak az első pontja az a 6 hónapos karbantartás. Ez mindig benne van. And this is the basic maintenance service package. So the basic one is free of charge. So we provide the first time of free maintenance service within 6 months. And then we will train the installers. Then the installers will be responsible for the rest maintenance service during the warranty period. Tehát ebben a csomagban úgy néz ki, hogy a 6 hónapos egyszeri van benne az árban. Itt megmutatjuk, hogy hogyan kell csinálni a karbantartást, és utána az üzemeltető fogja csinálni a karbantartásokat rajta. And the premium maintenance service is another package that we provide to the customers with a higher standard service. So the premium service package needs to be purchased additionally. So it contains the first time free of charge maintenance service within 6 months. And it also contains 5 times annual maintenance service and also irregular on-site inspections. Akkor van ez a második csomag, amiben ugye benne van a 6. hónapban környékén levő karbantartás, meg utána 5 évig évente egy helyszíni karbantartás, meg hogyha valami probléma van, akkor benne van a kiszállás is. Vagy a távoli átnézése a rendszernek. And the previous maintenance service is totally carried out by SolaX engineers, not the installer. Tehát ugye ez amiről itt szó van, ezt a SolaX-os technikusok csinálják. Yeah. Here is a checklist for the maintenance service, which we will check. Így néz ki nagyjából a karbantartásos checklist. Like the system status, battery pack, PCS, etc. Hát ugye nyilván a komponenseit nézi át az ember, hogy minden működik-e. And this is the semi-annual, the half-year
maintenance check. So it will be simpler than the annual check. So it only contains some basic check like the cabinet outside and the cabinet inside. Okay. Okay, and that's all. It's all part of the device. Okay. So if you want, so if a customer wants to purchase the premium maintenance service, please contact with the SolaX sales department for a quotation. Gyorsan fossuk át a garanciákat és a termékekkel kapcsolatban. Yeah, so these are the main warranty period that we provide for the Trina series. So the 5 years of basic warranty for the PCS, and when the system connects to the SolaX cloud server, the warranty will be extended to 10 years automatically. And this also the same with AELIO? Yes, I will open that file. But the numbers are the same or different? Yes, the same. Okay. Szóval az AELIO-ra meg a Trenére is alapból 5 év garancia van, ha beregisztráljátok a monitoringra, akkor abból 10 év lesz. Yeah, and 10 years for the batteries and the BMS. 10 év az aksira és a BMS-re. And for the PCAB switching cabinets, there are 5 years of 5 warranty. év az on-grid, off-grid PCAB szekrényre. And 2 years of the accessories like the UPS, EMS, a screen, switch, etc. A 2 év a UPS-re, amiben van benne egy szünetmentes táp, az EMS-re, a kijelzőre, valamelyik kapcsolóra, nem tudom, az mi akar lenni, meg a légkondira, illetve a vízhűtéses rendszerre is. Az egyebekre pedig 5 év. Na, még egy dolog van, amiről gyorsan fussuk át, ez itthon nem annyira érdekes, de Yes, hát nem baj, hadd mondja el. so by default we provided the C4M anti-corrosion level on the cabinet. So, but for some extreme conditions, like it is near the sea, or the cabinet is installed in a chemical factory, which the environment is very harsh, then we can upgrade the cabinet to a higher level anti-corrosion, like the C4M. C5M. Tehát alapból ezzel a C4-es szintű védelemmel van só elleni korrózió védelemmel van ellátva a szekrény, de hogyha olyan üzembe kerül telepítésre, ahol ilyesminek ki van téve, gondolom itthon ez valami vegyi üzem lehet esetleg, akkor ha előre szólunk, akkor ezt tudják, akkor ezt C5-ös szintű védelemmel gyártják le, hogyha erre szükség van. Yeah, so by default, our C4M is suitable for most of the cases. This is just in case that some extreme condition happens. Then, if the cabinets is really need to be installed in this environment, then you will need to let us know in advance. Then we make that special painting of the cabinet outside and internally, so that it will have a higher standard. Mert ez, amit mondtam, hogy előre kell szólni, és akkor ezzel a magasabb védelemmel gyártják le, ami gyakorlatilag egy másfajta festést jelent valójában. Do we have like a paint that can be used, so it's if it's installed outside, it reflects some of the outside heat? That's not a No? that's not considered before. What do you mean to reflect the? I don't know, reflect some of the sunlight or something. What's the so it concern? doesn't heat that much. Because there are air cooling inside, or the liquid cooling. So Okay. the sunshine is not that to Tehát, rise hogy the a temperature lég inside. meg a folyadékhűtés miatt ezek nem faktor. So what is the experience? It can be left on the outside Yes. totally fine on the sun Totally in the middle fine, of the field and So it is originally designed to be installed in an outdoor environment. Tehát, hogy eredetileg is ugye a kültéri környezetre van tervezve, tehát ki lehet rakni úgy, ahogy van a mező közepére is kész. Okay, yeah. Perfect.
Tehát itt lehet látni, hogy 55 kW-tal megy most a napelem, ugye kisütött a nap. Jelenleg 500 wattot veszünk a hálózatról. 33,78 kW-tal töltjük az akkumulátort, 18%-on, amikor lejöttem, akkor 12%-on volt. És a fogyasztásunk közben 22,64. Tehát, hogy igazából ugye ez a feladat, egy kicsit, ugye most 10 wattot veszünk a hálózatról. Nem, bocsánat, most 10 wattot küldünk be a hálózatba. Tehát, hogy visszafele igen 10 watt, mert ugye... Ez a termel, mint amit használunk meg a töltés. Igen, ugye most Péter lecsökkent a napelemes teljesítmény, de ez azért van, mert szerintem csak átkuszott egy felhő a rendszer fölött, ugye már visszaállt 41 kW-ra. Tehát, hogy ez azt gondolom, hogy ennek így kell működnie, szerintem gyönyörűen muzsikál. Yeah, A vízszatnál gyakorlatilag ez a minimum az igen, ugye most 20 watt jön a hálózatról, tehát hogy ez ilyen... Miért lett 20 wattos? Mert 125 a 3-szor 125 amperünk van itt, és volt már ezen a helyrajzi számon egy HUN kár. És tulajdonképpen a vízszattal úgy méretezheted a betáplási csatlakozási pont szerint energia? Nem tudom, erről volt-e már szó, hogy ezek az eszközök képesek erre a peak shaving funkcióra, erről lesz, ha nem volt, akkor erről lesz majd még szó. Tehát, hogy meg lehet növelni a rendelkezésre a teljesítményt ezekkel az És eszközökkel. a szolgáltatónak ezt be kell jelenteni, vagy rá? Na ez egy másik kérdés, ebből ugye a SolaX nem fog tudni válaszolni. Azért most gondolkodok. Én nem akarom tényleg nagyon szétrolkodni az előadást, beszéltünk erről a végén, nagyon szívesen elmondom, hogy mik a tapasztalatok, jó? Okay, thank you Quentin, sorry to Thank you, it's okay. It's very good. Yeah. But soon you will have the short break, right? Yes, after I finish. Very quick. Okay. It depends if if it's just a software, if it is just a software tripping the overheating, then it will go back automatically if the temperature goes normal. But if it is hardware tripping, then you need to manually. Hát attól függ, hogy szoftveresen állítja le éppen az adott esetben magát, vagy pedig hardveresen is. Hogyha csak szoftveresen, akkor visszaindul magától. What if it's a hardware trip, then what needs to be done? Like a circuit breaker needs to be pushed back on, or what? Yes, yes. The breaker needs to be the breaker needs to be pushed back. And if the fuse has been burnt out, then the device needs to be repaired. Aha. Tehát, hogy vissza kell nyomni a biztosítékot, de hogy van benne valami olyan is, ami gondolom valami olvadó biztosíték lehet, ami ki tud égni, akkor azt ki kell cserélni. Hát akkor gondolom igen. For installations, real installations. Yeah, for real installation. I haven't had this kind of news yet. Még erről nem hallott, hogy ez megtörtént volna. Not reported yet, but it's just as I said, the fire protection system is just a method to protect when this kind of when this kind of situation happens. But you know, the overheating is not a very common problem for the system if the system runs in a normal status. So it's like a low possibility event, but the fire protection method is just to prevent this kind of things happen. Tehát alapból ez nem üzemel nagy hőmérséklete, meg nem jellemző dolog, a túlmelegedés. A tűzoltó rendszer az ugye egy védelmi okból van ott, hogy ott legyen, ha mégis kell. It's around
2.3 tons. I can't remember the exact. 2,3 tonna környékén it's van. around 2.3 or 2.6. I can't remember. Mindenképp daruzó sztori az egész, az inverter is daruzós az oldalán, vagy targi, vagy valami, de nem erős emberes. Hát, szeressük a villanyszerelőket azért. Többet ér, ha megmarad a gerince a villanyszerelőnek. The data sheet, yes. Igen, itt ilyenek jönnek majd szerintem be, hogy amikor elkezd gyűlni majd a tapasztalat, hogy egy hete esik az eső a mezőn. Nem tudom, nem jutsz ki a nem tudom bármilyen autóval, vagy nem tudom ilyenek. Tehát, igen. 1000 volts. Ez 1000 volt munkapontonként, és az amper az meg a 40 amper. És a 200 voltot az mehet. Igen. Tehát ugye a gyakorlati, az én gyakorlati tapasztalatom más inverterekkel az, hogy nem jó annyira határok fele közelíteni. Nyilván. Tehát az ilyen, mert ez szokott lenni, hogy ez 995 voltot raktunk rá, hát miért nem működik? Hát mit tudom én, tehát ezt már más márkáknál is belefutottam, hogy annyira nem jó szerintem maxolgatni. Nem jobb, ha kicsit kevesebb minden amperbe is, meg feszültségbe is, de ez csak az én privát véleményem. Two strings. 2 stringet tud egy munkapont kezelni. Yes. So for a 50 kilowatt inverter, it can give 50 kilowatt maximum EPS power. Az 50-es inverter az 50 kW-nyi EPS-t tud kiadni. Four to 10. Tehát 1, 2, 3-nál még nem kell, 4 darabszám fölött pedig már kell ez a szekrény. 10, és 10-et tudsz max párhuzamosítani ezekből a szekrényekből. Yes. Igen, inside the PCB there will be a AC bar that you can connect all the AC side of the load, the AC side of the cabinets to it. Igen. Szerintem az a verzió, hogy ez a... Jön a grid, megy ki a loadhoz, Igen. Majd találunk neki valami magyarosított nevet, kicsit könnyebb legyen egyszer. Yes. So it can work with third-party string inverters, but if you work with third-party, then the zero injection cannot be ensured. Tud, de akkor nem fog tudni visszvattot. Yes, there's the extension policy for the warranty, but it's on another file, but not here. Igen, de azt most nem tudja megmondani, hogy hány évekre meg egyebek.